Ciao emberek! Anyád az akutöltés. Na, itt vagyok. Játszótér. Előző videót úgy fejeztem be, hogy elmegyek arra. Aztán kiírta, hogy a kurva anyár is rendben nem mentett el. Bár lehet, hogy elmentette. És de ki fogok ülni és hintázni fogok. És milyen szép volt. Ott az álék. Látjátok? Jön ez a telefon. Nem tudom mennyire hallottátok, de tuti hangosabb volt, mint én. A világ legszebb zenéje 2. Kicsit gyorsabban, mint a világ legszebb zenéje. 1. A világ legszebb zenéje 2. Így szóval, na csőztek vagy egyébként. 1 perces videó. Vaj, geci YouTube. Csőztek.